Mm. Jó reggelt! Végre eljutottam ide is, hogy március 14-én hajnalban 7 fokban kijöjjek és kipróbáljam végre a téli szerzeményemet, vagyis hát igazából Black Friday alkalmából hozzájutottam egy Zenbivihez. Mindjárt kimászok innen, és akkor megmutatom, hogy mi az a Zenbivi jobban is. De a lényeg az, hogy ez nem hálózsák. Ez egy ilyen egyedi alvórendszer, és ez kifejezetten azoknak jó, akik hozzám hasonlóan nem szeretik azt, hogyha itt teljesen be vannak bugyolálva, hanem is szeretnének mozogni. Figyelj, megmutatom. Tudsz így oldalt feküdni, elforogsz, fázol. Mit csinálsz? Így jól behúzod ide, szóval nyakig be vagy bugyolálva, szépen föl tudod húzni a fejedre is. Egyszerűen zseniális. És ugye ez a szép sárga kis lófasz, mármint ez a szép sárga valami, ez egy ilyen hálózsákbélés, amit használok azért, hogy ez nagyon sokáig szép, tiszta és illatos maradhasson. Meg is mutatom, hogy hogyan kell ebből kiszállni, jó? Itt oldalt vannak ilyen kis kapcsok, ebből akár 2 vagy 3 itt kihúz az ember, és akkor így ki tud bújni. De így vagyok benne a hálózsákbélésben, ennél többet nem mutatok, mert egy szál alsógatja van alattam. És ennek a hálózsákbélésnek van egy olyan előnye is, hogy ki lehet dugni a kis lábaidat, egyrészt, hogyha meleged van, másrészt ezben azért pingvinesen így el lehet sétálni a legközelebbi fáig, hogyha az éjszaka kellős közepén fölébredsz, és föl lehet húzni egészen a derekadig, és akkor lehet pössenteni. Na, de menjünk ki a sátorba, és akkor megmutatom, hogy hogy néz ki ez a Zenbivi valójában. Na, szóval, ez itt a Zenbivi, ami nem egy hálózsák, hanem egy alvó rendszer. Abból is egyébként többféle verziója van, ez a Lightbed. Ez volt az a középút, a méret, az ár, meg a tömeg kapcsán, amire azt mondtam, hogy le kell rá csapnom, de egyébként úgy gondolom most már, hogy lehet, hogy inkább egy másik verziót kellett volna rendelnem, ami lényegesen olcsóbb. Márhogy egyébként, majd elmondom, de nem olcsó. Tehát, alapvetően 3 részből áll. Van a matracod, a felfújható matrac, van egy ilyen lepedő, és van egy quilt, és gyakorlatilag csak comb középig ér, itt a teljes hátad az a lepedőhöz és alatta a matrachoz ér. Most ezt megkérdezhetitek, hogy vajon nem lesz-e ez nagyon hűvös vagy hideg, nem fogsz-e alulról fázni? Hát ha jó a matracod, akkor nem. Ugyanis amikor hálózsákban alszol, akkor az alattad lévő tömőszálakat összenyomod. És ha összenyomod, akkor nincsen közte levegő, és mi szigete? A levegő. Tehát igazából semmit nem veszítesz a hőkomfortból, cserébe viszont akkora helyet kapsz, és akkora mozgásszabadságot, hogy az egyszerűen hihetetlen. Láthattátok benne az előbb. És akkor szedjük is szét, ez itt a kapcsos rész, színekkel van jelölve, ez egyébként a könnyű beszálláshoz is használható. Ez maga a lepedő, és ennek van egy ilyen kis tollal töltött pufi fejléce, ez pedig maga a quilt, és ezt mondtam nektek, hogy ez nagyjából combközépig lóg. Én olyat vettem, ami teljesen szétszedhető, és akár egy sima takarót is lehet belőle csinálni, és ha ezt itt kiengedjük, akkor ebből gyakorlatilag kaptunk egy teljesen hagyományos takarót, amit egyébként a tábortűz mellett ülve is használhatunk. Ebből többféle verzió is létezik. Én a legegyszerűbb és legolcsóbb szintetikus változatot vettem meg, aminek 10 fok a komforthőmérséklete és 4 fok a limitje.
Vannak ennél többet tudó kacsapehelytollal töltött verziók, de egyrészt az árban is nagyon kemény, valamint én úgy vagyok vele, hogy elsősorban ahhoz próbálom meg belőni a felszerelésemet, amilyen időben én komfortosan tudok motorozni, mert ugyebár annak semmi értelme nincs, hogy 0 fokig tök jó vagyok, csak aztán másnap reggel, amikor kimászok a sátorból, akkor ott halok meg, egyszerűen nem tudok tovább indulni, mert ráfagyok a motorra. De akkor most nézzük meg, hogy mekkora helyre lehet ezt becsomagolni. Adnak hozzá egy ilyen pihentetőzsákot. A pihentetőzsáknak az az értelme, hogy nem szabad folyamatosan kompresszálva tartani ezeket a hőszigetelős dolgokat, mint például hálózsák, vagy kvilt, vagy takaró, vagy bármi, mert a folyamatos kompresszálástól eltörnek benne a szálak. Tehát, hogy amikor nem szükséges otthon, akkor egyszerűen egy ilyen pihentetőzsákba kell berakni, és ez a pihentetőzsák, majd mindjárt látjátok, nagyjából, ha jól számoltam ki így a méretei alapján, akkor egy 40 literes lehet. Belerakom először, mit tudom én, a lepedőt, tök mindegy egyébként. Utána meg megfogom a takarót, csak így lazán gyűrve, nem hajtogatjuk, nem csinálunk ilyet. És gyakorlatilag ez így kerül be a száraz szobában a polc tetejére. De mi van akkor, hogyha menni akarunk? Mert igazából nagyjából ennyi az egész táskám. Mekkora helyre lehet ezt az egész vackot összenyomni? Na mindjárt hozok valamit. Ez itt a poncsómnak a tartója. Ezt lemértem, kiszámoltam, ez 10 liternyi térfogat. Így látszik is így méretében, hogy ez így eltér. És mi van akkor, ha megpróbálom ezt 10 literbe belerakni? Eddig jók vagyunk. És gyakorlatilag belefértünk az előbbi 40-ből 10 literbe. Most az igazán durva az, hogy valójában ezt az egész cuccot ilyen hozzávetőlegesen ilyen 7 literes térfogatig össze lehet nyomni, hogyha kell a hely a táskában. Úgyhogy motoros túrázáshoz, sima túrázáshoz, bicikli túrázáshoz ez így önmagában tökéletes. A komfortja pedig egyszerűen zseniális. Tehát én már soha többet nem akarok hálózsákban aludni. Na és akkor még amiről muszáj beszélni, az egyrészt, hogy mekkora a tömege, nevetségesen alacsony. Tehát maga a takaró az ilyen 600 valahány gramm, és ez is ilyen 200 valamennyi, tehát jócskán 1 kiló alatt vagyunk, és mindezek a dolgok, hogy mekkorára rakható össze, milyen megoldásokat alkalmaz, mekkora a tömege, mi az anyagválasztás, ez így összességében azt eredményezi, ez egy meglehetősen drága móka. Akciósan 300 euró fölött volt. Kaptam hozzá egy 10%-os kuponkódot, amit majd berakok a leírásba, hogyha valakinek megtetszik. Van többféle méret a matrac szerint a lepedőből, van többféle méret a magasság szerint a quiltből, van egy másik verziója, aminek fixen zárt az alja, de azt is lehet nyitni. Ja, hát igen, az, hogy lehet nyitni és szabadon van, ez egyben azt is jelenti, hogy ha nyáron meleged van, egyszerűen kidugod a lábad, vagy hogyha éppen hagymásbabot csináltál magadnak vacsorára a tábortűznél, akkor egy ilyen szellentésnél így meg is lehet lebbenteni így oldalra a dolgokat, és akkor nem jelenti azt, hogy egész éjszaka abban a szagban fogsz pácolódni, és másnap reggel pöcegödör szagúan kelsz ki. És akkor, ha már itt vagyunk, akkor beszéljünk egy picit a matracról. Bár az MBV is forgalmaz matracokat, de azt már tényleg nem tudtam volna kifizetni. Egy sokkal olcsóbb megoldást találtam, ez a North Peak Gear gyártónak a terméke, amitről egyébként pont stimmel a mérete. 195 hosszú, 66 széles, a hát alatt 10 cm, a párnánál pedig 16, rendelkezik lábpumpával, a kényelme az egyszerűen zseniális. Akár hanyat fekszem, akár oldalt fekszem rajta, gyakorlatilag nem nyomja sem a vállamat, sem a derekamat, és ami még jobb, figyeljetek, ha van egy jó nehéz táskátok, egyszerűen lerakjátok, rátámasztjátok, és meg is van a nyugágy. Igazából azon is érdemes elgondolkodnom, hogy van-e értelme egyáltalán széket vinni magammal, amikor
így is tudok gyönyörködni a tájban. Egyébként ennek a matracnak az R értéke azt hiszem ilyen 5,3 környéki, tehát hogy -6 fokig javasolják. Az biztos, hogy 7 fok környékén még abszolút tökéletes volt. A súlya, hát vagyis a tömege hozzávetőlegesen 950 g, összecsomagolva egy picit kisebb, mint ez a 1,5 literes üveg. Nagyon könnyen visszafér a saját zsákjába. Van még valami? Itt oldalt vannak ilyen kis kapcsok, és hogyha veszel belőle 2, akkor így össze tudod rakni őket, és a kétszemélyes sátorban, amennyiben ugyebár megvan legalább egy olyan 130 cm szélességet, akkor egymás mellé le tudod rakni őket, és akkor életed szerelmével, párjával, vagy a legjobb barátoddal együtt tudtok aludni. Na, jó, már ennyi volt. Megyek, megiszom végre a kávémat, meg elintézem az egyéb reggeli dolgaimat. Sziasztok! Oy, Adide abivit, zen bivit adide, azen bivit odanemadom. Adide abivit, atodorul istenit, azen bivit odanemadom. Azen bivi hamukanyű, azen bivi komfortos, azen bivi nem olcsó, azen bivi kurva jó.